Köszöntöm a sajtó képviselőt, és nagyon örvendek, hogy bármilyen sajtótájékoztatót szervezzünk, nagyon szép számban eljöztök és érdeklődést mutattok a témákról, és hogy nagyon korrektül és nagyon gyorsan tájékoztatjátok a sajtót a Szentgyörgyi eseményekről. A mai sajtótájékoztatónak két témája is lesz, mindenképpen a rockzenéhez fog kapcsolódni. A Szentgyörgy napok szervezőinek célja és célkitűzése az, hogy minden Szentgyörgy napokon különböző kultúrrétegeket szólítsunk meg, és különböző zenei igényeket szolgáljunk ki. Sopron-Szentgyörgy és környékén nagyon sok rockzene szerető ember van. Évek óta Magyarországról szinte minden egyes rockzenekart elhoztunk, rocklegendát, és most egyre jobban arra szeretnénk rámenni a következő években is, hogy nemzetközi produkciókat hozzunk. A jelenlegi 2013-as rockzenéről szerintem az a vélemény, hogy amíg az amerikai angol száz rockzene annyira nem fejlődött, annyira a skandináv rockzenei vonal nagyon erősödik, és a finn, svéd és norvég zenekarok a világszinten is nagyon erős jelenlétet mutatnak. Hogyha az ezelőtt 3 évvel Eurovíziót nyert rockzenekar, a Lordit nézzük, ők nekik külön baráti viszonyban vannak, akkor ez is bizonyítja. Azon kívül a Nightwish sikere, nemzetközi sikere, meg rengeteg nevet említhetnénk. Így esett a választás, hogy egy finnországi csapatot hívtunk meg ez alkalommal, ők majd többet fognak mesélni magukról. Az ő nevük Domination Black, 2013-as nagyon-nagyon divatos, emészhető metalzenét játszanak, nagyon sok világsztárral közösen fölléptek, elfogadták a meghívásunkat, és mindenkit szeretettel fogunk várni erre a koncertre, és akkor én átadnám nekik a szót, szerintem az lenne a legjobb, hogyha ők bemutatnák a zenekart, és hogyha kérdés van, akkor természetesen válaszolnak rá. Hát szerintem Lori, hogy elkezdi a zenekart, hogyha bemutatni meg minden is elmesél. Lori, jos esittelet vähän toi bändi, että ketkä olette, kuka, mitä tekee, miten toi bändi on perustettu ja vähän tommonen tausta. Okay, here we are. Here's Juha Beck, he plays drums, and Juuso Elminen, keyboards, and Teppo Heiskanen, guitars, and my name is Lauri Eerola, and I play bass. And also there is Ville Virenen and Matias Palm, and they are not here today. They are for promotional works in Finland now, and they will come today later. And Domination Black is formed 2003 or 2004. We don't know exactly when, but first gig was 2004. And actually there is all of us was then in that band, and now I told Matias is our singer, but he wasn't our singer in 2004, but he is now and actually Juuso, älä nyt masennu. Mösönny. And after that we have played gigs in Finland and Russia and Sweden and Germany, and now we are here in Transylvania. We haven't any pyrotechnics today here, and we haven't any that kind of things. But just basic metal. Sopiiko meistä suomeksi? Ei, kun anna mennä Kerro sitten Juuso. Okay, so our music is mighty basic metal. Mighty basic metal music, yes, and I will say it again, mighty basic metal. Okay, we have listened to Judas Priest and Iron Maiden and that kind of metal, and actually our music is formed and basically same kind like Judas Priest or Iron Maiden. But we have also from Finland, and we have Finnish and Scandinavian
effects in our music, and actually Mr. Lordi is a good friend of us, and there is that horror things in his music and also in our music. And if I think we have watched horror movies, and all of our music is basically from horror. But nowadays it is not only horror music, but we have only stems from war and that kind of evil things. Evil. But not so political or not so that kind of music. Just only having good time. And if I go to back, we have here records. This is our second album called Dark Legacy. This is from 2006, and our first album is from 2005, and it's sold out. We haven't it anymore here. We have only our second album, our last album, Dimension Death, where is our singer Matias, who is singing here. And this is also almost sold out in Finland. Only if you want to buy that, it is only here. And if I want to speak on music, Lord is big influence for us, but also in Finnish band like Children of Bodom or that kind of music is also big influence for us. But biggest influence is from 80s metal like Megadeth and Kiss from 80s Kiss and that kind of music is basically what we are playing. We like to play good riffs and nice vocals, not that kind of like death metal vocals, but mostly like in 80s metal vocals. And if I have to say something, we have played in Finland mostly and in Russia and in Sweden and Germany, but I think this is best place where we have been. There's so nice people here, and when we last night we was there seeking some local culture. There was so nice atmosphere here. Juha puhuu vähän hiljaa. Mun suu kuivuu. And now we can speak your language also. We can say Ensörgöm and Kösönöm and Vislat. Igen, még annyit elmondanánk a CD-ket, a koncert alatt meg lehet a színpadnál vásárolni, illetve akinek nem sikerül, a színház sarkánál lesz egy CD-stand, és a Szent György napok ideje alatt meg lehet vásárolni, és kérésre a parkszállóban ott vannak, vagy koncerten dedikálják is ezeket a CD-ket.